Sziasztok, köszöntök mindenkit, én BMX vagyok, és a mai videóban beszeretném mutatni nektek egy hobbi munkát, ami egy kis egyszerű munka, de lehet csinálni akár frakció mellett is, és hát egy kis zseppénzt is össze tudtok vele szerezni, tartsatok velem. Ez a kis csókához ide kell jönni, az altót megnyomjátok, és akkor ott a szem látszódik, rányomtok a start, kapni fogtok egy kocsit, és ott már ki is jelöli, hogy hova kell vinni a pizzát. Vezetni, majd megtanulok. És miután megérkeztetek, kihoztátok a pizzát, akkor az autóra rá kell néznetek, és a Take pizzára kell nyomnotok, és akkor egyből a kezetekbe is kerül a pizza, és egészen az ajtóig ide kell hozni, akkor is az alta ránéztek az ajtóra. Kopogtok, hogy megérkeztetek, nagyon hoztátok a 43 négyzetméteres pizzát, kifizet minket, és akkor ott fölül írja, hogy már csak 9 helyre kell elmennünk, és akkor szépen ezt így csináljátok. De igazából, hogyha lejárt a munka, visszamentek, és akkor kezdhetitek előről. De, ha esetleg meguntátok már most így az elsőnél, erre is van egy megoldás, visszamentek, és akkor visszaértetek ide, de szépen leparkoltok, az úriemberhez szépen ide sétáltok, vagy futtok, ez a tökre mindegy, rányomtok, hogy finish work, és be is fejeztétek a munkát. Remélem tetszett nektek ez a kis egyszerű hobbi munka. Ha igen, gyertek, csatlakozzatok még ma. Sziasztok!